Gondoltam, csinálok egy kis videót nektek arról, hogy hol lakom. Itt van vele az én hátteremben, itt a szállás. Itt vagyok kint a parkolóba. És most odafordítom a kamerát a golfklubnak a parkolója felé. Ott van a háttérben a golfklubnak a bejárata. A parkoló bejárata az ott van. És akkor itt a szállásunk. Ez a szép nagy épület. A jobb szélén van ott egy hátsó bejárat is. Meg az épületnek a másik oldalán is van egy bejárat. Ott, ahol most a fickó megy be, ott a fő bejárat. És én is bemegyek veletek. Ott van az autónk. És akkor most majd oda fogok menni a lifthez. Előbb a konyhába. Itt szoktunk reggelizni. Erre a pultra szokták kirakni a reggelit. Innen lehet venni ilyen svédasztalos. Igazából sok cukros süti, meg kenyér. Itt van egy italautomata, ez ad narancslevet, meg almalevet. A másik az valami kávégép. Igazából a kávégéből ebből a két nagy tárolóba egy felszolgáló hölgy megcsinálja a kávét, aztán nekünk csak itt meg kell nyomni a gombot. Én nem kávézok, igazából engem nem érint. Van egy hűtő, ebből szoktam kivenni a napi tejemet, meg a joghurtomat, és azt szoktam menni cornflakes-szel. Ez a gyümölcslé automatából ebből most is ihatnék ingyen. Ott a sarokban van banán, alma, meg narancs, abból szoktam vinni reggelente. Ja, és természetesen tévé, kötelező tartozék a minden helyiségnek. Itt van egy másik pult, ebből is lehet venni napközben mindenféle kaját, de ez már pénzbe kerül. Itt a lift, tetű lassú. De most éppen kivételesen gyors volt. Mert éppen lent volt. De hát egy szintet ilyen lassan tesz meg. Na, és itt van egy folyosó. Jobbra is lehet menni, meg balra is. Nekem itt balra kell menni. Én a 224-esben lakom. Mindjárt veszem a kulcsot. Egy kártya a kulcs. Itt a kártya be kell dugni, és ki kell húzni. Itt van a szobám. Így, most azért van ez a zúgás, hogy megy elég kondi, mert napközben ki szoktam kapcsolni. Természetesen az ágyat minden nap megcsinálja a takarítónéni, ilyen szépen. Itt a fürdőszoba az előbb. Volt egy kis dolgom, azért van csukva az ajtó. Így. Sziasztok! Itt a fürdőkád. Ott jön a zuhany. Még van valami gardrób szekrényszerű. Ott tartom a szennyest, meg a táskáimat. Így. Ott a légkondi. És itt van a kilátás az ablakomból. Ott van a számítógép, meg a konyha.